Én ifjabb Lőrinc György vagyok, a Szent Andrea szőlőbirtoknak a szőlészborásza. Nekünk egy fantasztikus borvidéken van lehetőségünk dolgozni, és hát édesapukám 21 éve alapította a pincészetünket, azzal a céllal, hogy az egri borvidék különlegességét, termőhelyi adottságait minél jobban meg tudjuk mutatni a világnak. Közel 50 hektáron gazdálkodunk 4 település határában, Eger, Egerszalók, Egerszólát és Demjén, és most éppen itt vagyunk kint Egerben, Eger emblematikus termőhelyén, a Nagy-Eged hegyen, ahol 2 dűlőnk is található, maga az alsó szoknyarészen a Nagy-Eged dűlő, és a közepétől fölfelé pedig a Nagy-Eged hegy dűlő. Elképesztően különleges ez a termőhely, már nem csak abból adódóan, hogy a látvány is fantasztikus, hanem Közép-Kelet-Európának a legnagyobb tengerszint fölötti magassága, ahol szőlőt termesztenek, 501 méter az utolsó szőlőtőke fönt a hegy tetején, a Kovács Nimród pincészetnél, és hát egy teljesen déli kitettséggel rendelkező termőhelyről van szó, helyenként 30 fokos lejtőszög, és nálunk itt a hűvös klímán egy már ilyen szubmediterrán klíma, amivel itt találkozhatunk, és a legnagyobb egyedisége egy vulkanikus borvidék szívében egy tengeri üledékes mészkőhegy található. Lejtő irányban telepítettük el ezeket az ültetvényeket, és hát egy ilyen meredek lejtő oldalon ez azért további fontos feladatokat ad, mert egyrésztről ugye nyilván sokkal több tőszámmal tudunk dolgozni, mint hogyha teraszosítottuk volna magát a területet, viszont ugye az elmúlt években, azért évtizedekben is éreztük azt, hogy változik a körülmény, ahogyan mi dolgozhatunk. De miatt nagyon fontos volt, hogy ezeken a meredek hegyoldalakon is ugye lejtőirányú sorvezetésnél igyekezzünk megőrizni a talajt, tehát az erózió ellen tudjunk védekezni. Egyrésztről azért, mert ugye ezek a meredek hegyoldalak már egy kis esőtől is el tudnának indulni lefelé, de másrésztről meg ezek az extrém körülmények olyan intenzív esőzéseket tudnak hozni időről időre, ami gyakorlatilag a fél hegyoldalt le tudná vinni, hogyha azt művelnénk. Emiatt a természetes takarónövényzetet szerettük volna megőrizni, és azt nevelni, úgyhogy ezt gyakorlatilag csak kaszáljuk egész évben, ezáltal meg tudjuk védeni azt a felső picike kis termőréteget, ami nagyon-nagyon fontos a szőlő számára. További fitotechnikai műveleteket is próbálunk alkalmazni, amik elősegítik a hatékonyabb növényvédelmet, és persze egy picit az akklimatizálódást ezekhez az extrém körülményekhez. Tehát itt azért növényvédelem szempontjából nagyon fontos az, hogy be tudjuk rendesen a fürdőzónát permetezni. Ugyanakkor az extrém UV sugárzás az elmúlt években nagyon nagy problémát tudott okozni, és főként ugye azért a fehér szőlőfajtáknál az aromaképződés és aroma megőrzés szempontjából ez egy nagyon fontos dolog, hogy ne égjenek el a szőlőben ezek a fontos vegyületek, illetve azért ott egy-egy fürt részletet is el tudunk veszíteni, hogyha nagyon magas UV sugárzásnak tesszük ki ezeket a bogyókat. Ugye emiatt egy ilyen hibrid megoldást alkalmazunk itt a Szent Andrea szőlőbirtokon, a keleti oldalt levelezzük ki viszonylag már korán, a nyugati oldalt pedig, ahol délután süt a nap, és sokkal erőteljesebben érkeznek a napsugárzások, azt próbáljuk védeni, tehát onnan csak maximum egy-egy kis hónajhajtás az, amit kiszedünk, és ezáltal is egy picit a lombozatot könnyíteni.